1969-ben született Debrecenben, majd Püspökladányban nőtt fel. A természet iránti vonzalma már fiatal korában kezdődött. Aztán a 90-es évek elején a főiskolán került szorosabb kapcsolatba a természetfotózással. Egy természetfotó kiállítás élménye indította el ekkortájt a természetfotózás felé. Autodidakta módon kezdett el tanulni, de saját bevallása szerint sokat segítettek neki a tapasztaltabb természetfotósok is. 1994-ben került Soltvadkertre. Itt fedezte fel a kiskunságot fotós szemmel, ami, azt vallja, még a mai napig is tart, hiszen a terület számára kifogyhatatlan a jobbnál jobb témákból. Egy gyönyörű tájat mutatja be Folyók gyermeke című első könyve. Minden téma érdekli, ami élményt nyújt, és amiben esélyt lát egy jó kép készítéséhez. Szívesen vesz részt fotópályázatokon. Ezeken szép sikereket ért már el, nem csak hazai, hanem világviszonylatban is. A varázslatos Magyarország egyik legrégebbi versenyzője és kiemelkedő sikereket elérő fotósa. 2010 óta 247 pályázaton vett részt, és 683 képpel versenyzett. A 2020-as és 2021-es évben a zsűri tagjai között pontozta a versenyzők képeit. Már 6-szor nyerte el a VM fődíját, majd 2022-ben az addig elért sikereiért megkapta a Magyar Természetfotó tiszteletbeli nagydíját. A 2022-es évadban ismét visszatért a versenymezőnybe, ahol rendhagyó módon kizárólag mobiltelefonnal vagy GoPro kamerával készített fotókkal versenyzett a kompakt kategóriában. Képeivel méltán került a dobogó első fokára. A Magyar Természetfotó nagydíjának első helyezettje, azaz a Magyar Természetfotó nagydíjasa Daróczi Csaba. Szívből gratulálunk a kiemelkedő teljesítményhez. Gyermekkorát Pilismaróton töltötte, a festői szépségű Dunakanyarban. A házuk közel volt egy patakhoz, így mondhatni a patakparton nőtt fel. Akkor jött rá, milyen szépségeket is rejt magában a növények és állatok világa, és ezért tűzte ki célul, hogy megörökítse a csodálatos színeket, fényeket, hangulatokat és a változatosságot, mely körülvesz bennünket. Absztrakt művészi formába öntött, jellegzetes makroképeivel törekszik az egyediségre, szeretné megmutatni az embereknek azt a világot, amelyet ő lát a kameráján keresztül. A kísérletezés művészetének egyik alapeleme. Rengeteget kísérletezik a különböző kompozíciókkal, beállításokkal és világítással. Sokszor előre megtervezi a képek kompozícióját, s makrofotóival parányi, titokzatos világot tár a nézők elé. Célja, hogy megállító erejű gondolatokat, érzéseket kiváltó felvételeket készítsen, s hogy ráébresszen minket arra, hogy egy csodálatos világban élünk. Számára akkor jó egy természetfotó, ha az egyedi, újszerű, megismételhetetlen és még technikailag is pontos kivitelezésű. Első képét 2004-ben készítette, azóta pedig óriási utat tett meg. Számos nemzetközi természetfotós pályázaton ért el kategória győzelmet. 3 évvel ezelőtt pedig a fiabb művész lett. A Magyar Természetfotó nagydíjának második helyezettje Kaszás Norbert. Gratulálunk! Alkotói hajlama gyermekkora óta kíséri életútján. Klasszikus zenét tanult és zenét szerzett. A hétköznapokban közgazdászként tevékenykedik. A fotózás édesapja miatt már fiatalon az élete részévé vált, de komolyan csak 2016-ban kezdett el foglalkozni vele. A természet szeretete miatt hamar a természetfotózás felé fordult, ám érezte, hogy valami még hiányzik. Elmélyítette faj és élőhely ismereteit. Részt vett a VM, ma egy fészek, holnap az óceán természetvédelmi programjain, eljárt a nemzeti parkok által szervezett túrákra és természetfotó oktatásra jelentkezett. Eleinte mindent kipróbált, de hamar rátalált a makrofotózásra. Úgy véli,
Kiemelkedő természetfotó akkor születik, ha a fotós jól ismeri a környezetét és a fajt, amit fotózni szeretne. Nagy kedvence a makró akciófotó. Szívesen kap lencsevégre repülő rovarokat, de szereti az egyéb apró élőlényeket is megörökíteni azok saját parányi csodavilágában. 2020 óta számos MAFOSZ, FIAP és természetfotó pályázaton kerültek falra a képei. Belekóstolt a filmezés világába is. Kategória helyezést is elérte területen, és a zeneszerzés is visszatért az életébe. Vallja, hogy a fényképezés elsősorban nem a díjakról szól. Azért fotózik, hogy képein keresztül megmutassa a természet szépségét, a fajok gazdagságát, a képeken való elmélkedés pedig mélyíti a mindennapok környezeti tudását és erősíti a biodiverzitás fontosságának hangsúlyozását. A Magyar Természetfotó nagydíjának harmadik helyezettje Kocsis Ferenc. Gratulálunk! Kategória helyezettek. Fő kategóriák. A varázslatos Magyarország természeti szépségei. Harmadik helyezett Kaszás Norbert. Második helyezett Kandolka Károly. Első helyezett Boronkai Miklós. Gratulálunk! A varázslatos Magyarország madarai. Harmadik helyezett Hati Tamás. Második helyezett Cirkos Veronika. Első helyezett Szomjú László. Gratulálunk! A varázslatos Magyarország egyéb állatai. Harmadik helyezett Vas Szabolcs. Második helyezett Micskó Zoltán. Első helyezett Kocsis Ferenc. Gratulálunk! A varázslatos Magyarország kompakt szemszögből. Harmadik helyezett Olá Attila. Második helyezett Ifjú Németh Lajos. Első helyezett Daróczi Csaba. Gratulálok! Kategória helyezettek. Alkategóriák. Ember a természetben. Harmadik helyezett Pásti Dávid. Második helyezett Ifjú Németh Lajos. Első helyezett Halmos Endre. Gratulálunk!
Képek a nagyvilágból. Harmadik helyezett Hati Tamás. Második helyezett Kis Szilveszter. Első helyezett Oresnyik Ervin. Gratulálunk! Mozgásban a természet. Harmadik helyezett Mayer Mária. Második helyezett Pintér Henrietta. Első helyezett Kocsis Ferenc. Gratulálunk! Kedvenc színünk a természet zöldje, National Geographic. Harmadik helyezett Dr. Barsi Ernő. Második helyezett Völgyi István. Első helyezett Kocsis Ferenc. Gratulálunk! Jeles napok, UNESCO. Harmadik helyezett Mátraházi Tibor. Második helyezett Barta Andrea. Első helyezett Simai Attila. Gratulálunk! Sokszínű Balaton felvidék, Teodóra. Harmadik helyezett Borbély Krisztián. Második helyezett Ceglédi Ádám. Első helyezett Hentz Judit. Gratulálunk! Különdíjasok. Varázslatos Magyarország portfólió díját kapja Ambrus Tímea, és Szűcs Boldizsár. Gratulálunk! A közönség szavazás nyertese Mátraházi Tibor. Gratulálunk! A Metrirep különdíját kapja Ember a természetben témában Gál Zoltán Péter Szívbezárva, avagy Várom a párom című képéért. Hentz Judit Méltó utca 22 című képéért. És Mayer Mária a Keleti pályaudvar fecské című képéért. Gratulálunk! A Natur Art külön díját Szűcs Boldizsár
Ungóliánt Valinorban című képéért kapja. Gratulálunk!